Megyek, Boti! Várja, majd én megoldom, várja, közben megy a videó, vágom! Akkor is megállt! Jaj, nagy vagyok! Nem rög! Jön fordítós! Szia! Na mehet. Pörget! Pörgetni se tudlak, bazd meg! Az a cél! Veszem a semmit konkrétan. Konkrétan veszem a semmit. Mármint annyi a semmi, hogy te pörögsz itt a szarba. Most már értelmes, ez már egy életcél. Na, pörgetsz már. Jaj, bazeg itt! Ugyanolyan lassú maradtál, vágod? Akamat hagyjad meg. Minek az neked? Takarja a fejem. Elzsibbadt. Bazd meg az a tartás! Jaj. Csak mindig most szerinted 6-2 órát fel tudok venni vele. A tökömet hagyjad. Megfogja a tököm. A fasz fogta meg, az! Igen, a fasz. A fasz fogta meg. De amúgy ezt a hangot is felveszi, te buzi. Akkor kurványát. Ezt nem vágom róla ezt a A részt. videó a lényege, bazd. Ezt nem vágom róla ezt a részt. Igen, azt mondom, miért többet. Ja, bocs! Elfelejtettem. Kösz, Alap. még az Alap. Ja. Nehogy nem látsz semmit, bazd meg. Leköptem a telefonom. Leköptem a telefonom. Valahogy az a kamerát, és én veszem, hogy én mit látok. Nagyon semmi van. Tessék. Pörget. Semmi. Pörges. Már jobban tudok pörgetni. El fogom ejteni. Fogd meg! Fogd meg! Dobd le! Dobd meg! Fogd meg! Engedd már azt a szobott telefont!